Kedves kollégák, most egy szép, érdekes példát fogok önöknek elmagyarázni. Most látom, hogy a jegyzetben a második feladattal kezdődik a dolog, és utána az elsővel fog folytatódni, tehát ez hiba, majd kijavítom, most ez nem érdekes. Kérem is önöket, hogy amikor olvassák a jegyzetet és hibát találnak, akkor e-mailben azt nekem jelezzék, nyilván fognak találni hibákat, de majd azok szépen kijavíthatom. Tehát, most olvasom azt, amit kivetítve is mutatok, hogy feltesszük, hogy egy bizonyos ritka betegségben az embereknek csupán 1/1000-e szenved. Tehát nagyon ritka betegségről van szó. A betegséget egy olyan vizsgálattal lehet kimutatni, ami sajnos mindkét irányban tévedhet. Beteg emberek esetén csak 0,8 a valószínűsége annak, hogy a vizsgálat jelzi a betegséget, egészséges emberek esetében pedig csak 0,9 a valószínűsége annak, hogy az egészséges embert egészségesnek jelzi. Én azt gondolom, vagy legalábbis úgy is látom, ahogy itt időnként én is járok ilyen orvosi vizsgálatokra, hogy bizony az orvosi munkában ilyenfajta módszerekkel dolgoznak az orvosok, mert egyszerűen nincsen jobb. Tehát az, hogy téved egy vizsgálat, azt valamilyen módon kell tudnunk kezelni. Na és akkor most tegyük fel, hogy barátomat nemrég vizsgálták, és a vizsgálat betegnek jelezte. Hú, a barátom nagyon megijedt. Egy ritka betegség kapcsán őt betegnek jelzi a módszer. Most megnyugtattam barátomat, hogy nem kell megijednie, a vizsgálat eredményének ismeretében sem túl valószínű, sőt, nagyon kicsi a valószínűsége annak, hogy a kérdéses betegségben szenved. És akkor most hadd mutassam itt a megoldást, most csak ennyit, tehát belenagyítok. Tudom, hogy az erkölcstelenség kivetített anyagot a diákok orra alá dugni, de azt hiszem, hogy mégsem az, mert annyira egyszerű a dolog, hogy csuda. Szépen lépésről lépésre megnézzük, hogy miről van itt szó. Tehát a fiút betegnek diagnosztizálták, és érdekel minket az, hogy ennek az eseménynek a bekövetkezése birtokában mi a valószínűsége annak, hogy ő tényleg beteg. Ez a kérdés. Első lépés, fölírom a feltételes valószínűséget, feltételes valószínűségek nélkül. Számlálóba kerül a két esemény metszete, az, hogy ő beteg, és betegnek is diagnosztizálják, a nevezőbe pedig az, hogy betegnek diagnosztizálják. A számlálóban egy metszet áll, a metszetre vonatkozó szorzási szabályt alkalmazom, és veszem azt, hogy annak a valószínűsége, hogy ő beteg, szorozva annak a feltételes valószínűségével, hogy ha ő beteg, akkor betegnek is diagnosztizálják. Hát az első tényező értéke 0,001, a másodiké pedig 0,8. Ezekből az adatokból indultunk ki. Azt az eseményt pedig, hogy őt betegnek diagnosztizálják, hát két részre tudom osztani, vagy arra, hogy betegnek diagnosztizálják és beteg, vagy pedig arra, hogy betegnek diagnosztizálják és nem beteg. Mindkét tagban hallották az és szócskát, tehát a szorzási szabály alapján adódik, hogy egyezred a valószínűsége annak, hogy ő beteg, és hogy akkor még ráadásul betegnek is diagnosztizálják, az 0,8, vagy pedig 0,999 a valószínűsége annak, hogy nem beteg, és 0,1 a valószínűsége annak, hogy nem beteg létéve őt betegnek diagnosztizálják. Ennek a töltnek az értékét kiszámolhatja bárki, és láthatja, hogy 3/10-esre kerekítve 8000 jön ki. Ami nem egy nagy valószínűség, tehát még nem kell szívbajt rakni a barátomnak. De most ilyenkor mit csinál az orvos is? Hát biztos van neki jobb módszere, de mégis itt most mi azt az egyszerű módszert alkalmazzuk, hogy több vizsgálatra elküldjük az emberkét,
egymástól függetlenül mondjuk több laboratóriumban is megcsinálják ugyanazt, vagy egymás után ugyanabban a laboratóriumban megcsinálják ugyanazt. Tehát most tegyük fel azt, hogy a barátomat többször is megvizsgálták, és minden vizsgálat betegnek jelezte. Húha, ez már félelmetesnek hangzik. Nézzük meg, hogy hány vizsgálat esetén kell tényleg megijedni, és gyorsan valami segítséghez fordulnia. Nos, végig szaladunk az előző gondolatmeneten, ami most persze egy kicsit hosszabb, mert ha ő beteg, pillanat, igen, akkor annak a valószínűsége, hogy enszerbetegnek diagnosztizálják, az kézenfekvő módon a függetlenség miatt az n-edik hatványa lesz annak a feltételes valószínűségnek, hogy ő beteg, és őt egyszer is egy vizsgálaton betegnek diagnosztizálják. Ugyanígy, ha nem beteg, akkor az, hogy őt betegnek diagnosztizálják n-szer, az n-edik hatványa annak, hogy egy ilyen vizsgálaton őt betegnek diagnosztizálják. Na, ezeket előre bocsátva elkezdjük ugyanazt a gondolatmenetet, mint az előbb, de ezt nem tudom jobban kinagyítani. Lehet még ezt úgy elolvasni messziről, látom, hogy még jó a szeme, hogy akkor jó ez így. Tehát a feltételes valószínűséget fölírjuk úgy, mint a metszet valószínűsége fel a feltétel. A számlálóban is szorzatot írunk, meg a nevezőben is ugyanúgy, mint előbb összeget és szorzatot, csak annyiban lesz más a dolog, hogy a feltételes valószínűségek itt most mindig n-szeri vizsgálatról szólnak, amik az egyszerű vizsgálatra visszavezetve, hogy itt előre bocsátottuk, n-edik hatványokat jelentenek, tehát az előbb itt csak pucé van a 0,8 áll, itt pedig lent a 0,1, most pedig ezeknek az n-edik hatványát fönt is, lent is, meg lent még egyszer, és akkor kapunk egy olyan kifejezést, ami n-nek függvénye, úgyhogy kézenfekvő, hogy ilyenkor mit csinálunk, egy táblázatot készítünk, a vizsgálatok számának függvényében megnézzük annak a valószínűségét, hogy ha mind az n-szer betegnek diagnosztizálják, akkor mi a valószínűség annak, hogy ő beteg. Tehát itt látható képletet írtam be Excelbe, és kijön a 0,08 n egyenlő 1-be, 0,060 n egyenlő 2-re, és hát itt látják önök a többi numerikus eredményt, úgyhogy azt mondhatjuk, hogy még 3 vizsgálat esetén is, hát csak olyan 1/3 körüli a beteg létnek a valószínűsége. 4 vizsgálatnál aztán már fölugrik 0,8-ra, az bizony már nem semmi. 5 vizsgálatnál pedig már a koporsót lehet megrendelni, mert a 0,97 az hát majdnem biztos betegséget jelent. Hát ha ez egy csúnya, halálos betegség, akkor tényleg nagy baj van. Aztán lehet ezt a feladatot tovább variálni, majd gyakorlaton, meg házi feladatban, hogy mi van, ha nem mind az 5 jelzi, hanem csak mondjuk 4 az 5 közül, és így tovább. Hát ez a vizsgálat sorozat most így véget ért, úgyhogy most álljunk le a